Sziasztok, Rikári vlog. Kirándulunk, itt az ex-kollégáimmal eljöttünk egy kicsit Szabadkára, de nem maradunk itt Szabadkán, hanem úgy gondoltuk, hogy átmegyünk Zentára, és ez a mai vlog, ez így a zentai kirándulásról fog szólni, fogunk vonatozni, és fogunk Zentán várost nézni. Bocsánat, hogy az videó elején ilyen akadozó a hangom, mert hogy kávéhoz még nem jutottam, az valószínű csak Zentán fog megtörténni. Na hát akkor kalandra fel. Itt is ilyen számlálós lámpa van, mint Miskolcon, és akkor kicsit körültekintünk. Ez valamilyen színházféle, vagy műház, vagy ilyesmi. Král Petár Kara, nem tudom elolvasni a szobornak a kalapzatát, hogy kit ábrázol. Csak most megy a vonatunk, ezért így egy kicsit belehúzunk. Egy ilyen kellemes kis park található az állomás előtt, itt Szabadkán. Hát ezt is felveszem nektek. Bár majd lehet, hogy itt csinálok külön körbetekintőt. Azt hittem, a Puzsér van azon a plakáton. Na, tehát itt áthaladunk ezen a kellemes kis parkon. Vettünk ki pénzt OTP automatából, szrpszka pénzt, szrpszka manit, és mert nem tudjuk, hogy a vonatjegyet azt tudjuk-e kártyával fizetni, hogy nyitva van-e a pénztár, vagy csak a vonaton lehet venni. Vasárnap reggel van a felvétel idejében, úgyhogy itt kicsit nehezebb a tájékozódás. Elvileg Zenta meg Szabadka és Zenta között vonatpótló buszozás van részben, de azt írja a Szerv Vasút honlapja, hogy a 7 óra 6-os vonat odafelé az megy, az valahova Zentán túl közlekedik. Nem jut eszembe a neve. És itt van a nagy vasútállomás épület, de ebben nem nagyon lehet bemenni, mert ez még erősen felújítás alatt áll. Nézzétek meg, egy impozáns, óriási épület. De itt nagyon nagy vasútépítések vannak. Valaki múltkor a live-ban kérdezte, hogy Romániában halad-e jobban a vasútfejlesztés, vagy Magyarországon? Hát arányaiban szerintem Szerbiában. De ahhoz képest, hogy mekkora a vasúthálózat, ahhoz képest, hogy nagyon nagy részén van most egyszerre fejlesztés. Hát itt megy az óriási építkezés. De a pénztár meg ott a sarokban van egy konténer, ott működik a pénztár, és valószínű működik, mert állnak sorba az emberek. De egyébként közel van már ez a kész állapothoz, de még nincs kész. A Marcika veszi a jegyet itt a konténerben. Közben itt mögöttem mennek a munkálatok, térkövezik az állomás előtti teret. Vasárnap reggel 7-kor is megy a munka. Itt nincs munkaszünet, mint a lölős építkezéseken. Így néz ki a jegy. 4 főre, Szabadka, Zenta, oda-vissza. Szépen az szintén építés alatt álló aluljárón átmegyünk. Most itt a több peron közül egyelőre csak egy működik. Úgyhogy nem nagy kérdés, hogy honnan megy a vonat, mert csak egy peronhoz lehet felmenni. A lift már működik, tegnap is sorba álltak előtte, jó sokan voltak a Szeged-Szabadkai vonaton. Nézzétek meg, a többi peronra még el van kordonozva, hát legalábbis a lift el van. A lépcső nincs, de nincs miért felmenni, ezt majd föntről mindjárt meg tudom nektek mutatni. Úgyhogy a legutolsó peron az, ami működik. Mindenféle nyomai látszódnak az építkezésnek, tehát itt meg ez tényleg ilyen építési terület, de hát az utasforgalmat fenn kell tartani, megyünk fel, és nem lesz nehéz megtalálni, megkeressük a vonatunkat. És itt például jön egy gyúzsgyi, lehet, hogy pont az lesz az. Én gyanítom, hogy ez lesz a miénk. Szervuszgyi. És ott pedig egy tehermozdony,
Vagyis hát mozdony. Ezeket az ex-jugó mozdonyokat nem vágom, de ilyen amerikai General Motors motor van bennük általában. És ha itt jobban körülnézünk, akkor ez a peron készen van. Hát a többi peront meg a többi vágányt még erősen építik. Ezért mondtam, hogy oda nem célszerű feljönni. Nagyon komoly nagy állomás amúgy. És ez csak a személy része, ahogy jártunk be Szegedről, a rendező még nagyobb. Marcika, mit tetszik szólni a szerb vasúthoz? Hogy tetszik? Nekem teljesen mindegy, hogy szerb, magyar, csehszlovák. A lényeg, hogy vasút legyen. A lényeg, hogy Bizber legyen és Uzsgyi. Jön az Uzsgyi, mindjárt. Érkezik az Uzsgyink. Ők kínaiak építik itt is a vasutat. Tehát nem csak mi vagyunk jóba vasútépítés terén Kínával. Egy kicsit szebb állapotban van, mint a mi Uzsgyiaink. A kollégák felszállnak, nyílik az ajtó. És én is felszállok. Így. Leülünk itt az Uzsgyiba. És akkor amíg még nincsenek sokan, egy gyors körbetekintő. Welcome on board. DMU 711, ezek szerint ez a típusa. És ilyen kis székek vannak. Hát szerintem kellemesebb, mint a mi Uzsgyi, kényelmesebb. És ebben már nem olyan metróajtó van. A pofára hasonlít, de egy fokkal komfortosabb a történet. És akkor itt utazik a nagy csapat, befoglaltunk egy ilyen páholyt. És akkor elindultunk, kínai munkások és az átépülő állomás. És megmutatom nektek a rendezőt is már, ha úgyis arra megyünk. Vannak a gépek kínai feliratokkal. Az állítottam. Nagyon komoly rendezőpályaudvar is épül, vagy átépül itt. ÖBB-s Herkules. Lehet, hogy ez Magyarország felé, Szeged felé jön. Ugye most ez a kerülő útirány a Budapest-Belgrád között. Szabadka, Röszke, Szeged felé lehet kerülni. Akkor még csillognak, zsírújak a felső vezetékek. Még vörösen csillognak. Itt most járunk ki az állomásról. Ott a régi baktertorony. Régen is komoly élet lehetett. Hát alul, mintha lakás lenne benne. És már megyünk is tovább. És a bejáraton a Magyar Uzsgyi érkezik Szeged felől. Megfogták a bejáraton, mert foglalt volt a vágányút. És húzzák ki épp a felső vezetéket, vagy szerelik. Egy ilyen átépítést is meg tudunk tekinteni. Én azt hittem, hogy inkább kulturális tartalom lesz a mai, de lesz benne akkor bőven vasút is. Ennek gondolom a közönségem jobban örül. Itt a különböző vonalak ágaznak szét, és hogy melyik hova megy, azt ne kérdezzétek. De az ott két vágányú, az lehet, hogy az a belgrádi. Mellettünk még egy kétvágányúnak tűnő történet. Ott a távolban Szabadka szeméttelepe. Úgy tűnik, mintha valami ott ki is gyulladt volna.
eltávolodunk egy vasútvonaltól. Hát jobban kéne tanulmányozni Szerbia vasúti térképét ahhoz, hogy ezt meg tudjam mondani, hogy ezek melyik vonalak, vagy melyik. De le van töltve, úgyhogy megnézem és majd beszámolok. Szabadkáról indultunk, ugye Zenta felé megyünk, és hát nem nagyon tudom eldönteni, hogy miért ágazott ki ebbe az irányba kétvágányú vonal is, de lehet, hogy az nem pontosan van jelölve, hogy az állomásnak melyik oldalán ágaznak ki a vonalak. Minden esetre mi ezen a 33-ason megyünk, ha minden igaz, Zenta felé. 70-80 körül haladunk, és a végtelen bácskai tájon, amit most éppen kitakarnak a fák. Valahol ez a bácska, meg a túloldalán a Bánác volt Magyarország és Európa éléskamrája. Nagyon sűrű vasúthálózat épült itt ki. Ennek egy része ma Szerbiában, más része Romániában van. Ez csak minimális része Magyarországon, de nagyon jelentős részén nincs már forgalom. Megálltunk egy megállóhelyen, itt már nyoma sincs az átépítésnek. Bikovó. És ez még láthatóan MÁV szabványú épület volt. Látható, ahol nincs felújítás, ott elég komoly állapotok vannak. Ilyen kis Romániából is ismert ilyen betonelemes peron. Valószínű, hogy itt valaha állomás vagy megálló rakodóhely lehetett. Itt mellettünk gondolom van, vagy volt még vágány. Illetve hát lehet, hogy van is, csak nem látszik ki a fűből. Itt is látható, hogy nagyon nagy a kontraszt a vasút területén. Orom állomás már jobban néz ki, ez láthatóan fel van újítva. Mindjárt indulunk, már Kürtölt a vonat. Van egy kis érdekesség az állomás előtt. Mintha ott valami valaha tekerős sorompó maradványa lenne, mármint a kezelő szervé. Nézzétek csak meg! Ez nem valami sorompó berendezésnek a működtető. És az épület az szép. Itt a raktár meg ezek már nem annyira. Rendesen állomásként funkcionál elvileg. Gyakorlatilag nem úgy néz ki, mintha használnák a többi vágányt. Egy kis szép parkocska található az állomás mellett. Az útátjárónál megálltunk, úgyhogy valószínű fedezni kell az átjárót. Akkor lehet, hogy még a tekerős sorompó van, csak nincs személyzet, mindjárt kiderül. Fú, milyen komoly őrtorony van ott szemben, mi van ott? Büntetés végrehajtási intézmény. Az átjáró. Most telepítik az új sorompót, ezek szerint a régi már nem működik. Nagyon komoly torony van ott, nem tudom mi az. Bogaras állomás, megállóhely, nem tudom micsoda. Ugye ez is MÁV szabványú épület, de hát eléggé kibelezett állapotban leledzik. De van utasforgalom egyébként, ha nem is nagy, de még így vasárnap is akad utas.
is gyakran adnak a vonatok hangjelzést, induláskor is és útátjáróknál is, sok a biztosítás nélküli útátjáró. És egyébként ez az úgy is sokat gondolkozik, mielőtt hajlandó elindulni. Szomorú így látni ilyen lepukkant állapotban ezeket az állomásokat, de hát ezek a tények. És közben ugye mivel Zentára utazunk, akkor beszéljünk egy kicsit Zentáról. Történelmi érdekesség, hogy Zenta és Szeged között annak idején a 15. században nagyon komoly konfliktusok voltak, ugyanis Szeged szabad királyi város volt, és Bácskában és Bánátban volt sok szegedi polgárnak szőlőbirtoka, és hát a birtokra haladván a zentaiak bizony úgy gondolták, hogy joguk van megvámolni az utazókat, hát ez sok városnak volt is joga, áru megállító joga, de hát a szabad királyi városoknak a polgáraira ez nem vonatkozott, ők ugye vámmentesen közlekedhettek és szállíthattak az országon belül, és hát ebből óriási vita alakult ki, olyan szinten, hogy 1475-ben a szegediek megszállták, elfoglalták tulajdonképpen Zentát, és hosszú hónapokon keresztül megszállva tartották, és ennek a konfliktusnak végül 1479-ben lett vége, úgy, hogy valamilyen vámot végül a szegediek elfogadták, hogy fizetni kell Zentán való áthaladáskor. Egyébként Mátyás király, érdekesség, Mátyás király nem támogatta Zentának azt a törekvését, hogy kiváltságos szabad királyi város legyen, úgyhogy ezt a rangot csak 1506-ban második Ulászlótól kapta meg Zenta. Egyébként ez a nagy dicsőség ez nem tartott túl sokáig, mert hogy jöttek a törökök, és a mohácsi csata után gyakorlatilag lerombolták a várost, a lakókat elhurcolták rabszolgának, és gyakorlatilag kiürült a város. Később ugye szerbek települtek Zentára. Egyébként ekkoriban 1560 körül már faluként említették Zentát, úgyhogy a török rombolás után óriási visszaesés következett, és csak 1697-ben szabadította föl Zentát a török alól Szaólyai Jenő. Ezt ilyen világtörténelmi jelentőségű csatának mondják, mert hogy ezzel gyakorlatilag majdnem egész Magyarország felszabadult az oszmán birodalom igája alól. És ennek következménye volt 1699-ben a karlóci béke. Arcika, hogy tetszik az utazás? Én nagyon jól érzem magam. Itt a jugoszláv vasúton is a bizberek, a tárcsák és különböző vasúti szavak, amiket nem értek, ezek befolyásolják az utamat és ezek színesítik. És nagyon köszönöm azt, hogy Robert, aki nem akar részt venni ebben a videóban, mondom, nem akarok részt venni a videóban. Rengeteg új dolgot tanít nekem. De tőle tudtam meg azt, hogy Bogarasnak a szlovák neve, vagy mi hol vagyunk, mindegy, Bogaras. De mi nem vagyunk bogarasok, ugye? Á, ezt nem. Szerbiában vannak még lejtésjelzők. Zenta állomásra. Nyomd meg a gombot, az kijáratot kapsz jelent. egy a combot. Nagy sípolások közepette nem nyílik ki az ajtó. Most nyomd meg. Na most kinyílik. És akkor leszállunk az Usgyiról.
Így. És megérkeztünk Zenta állomásra. Hát egyébként nagy élet itt sincs, körülbelül 2-3 pár vonat megy egy nap. Valaha nagyobb forgalmat megélt állomás ez. De hát most csak ez a néhány vonat megy, ilyenkor kicsit felélénkül, az a néhány utas érkezik és indul, de aztán ismét a kihaltság lesz jellemző. Az állomás végében valaha fűtőház volt. Közben akkor körültekintünk itt az állomás előtti téren. Itt lennének a buszok, de nincsenek. Hát lehet, hogy hétköznap jár, vagy a fene tudja. Egyébként nagyon szép az állomás. De viszonylag ilyen kihalt a környék így vasárnap reggel. Tényleg csak az a néhány utas lézengett. És itt körül tekintünk, amíg a vonat indulását várjuk, mert hogy itt van egy kis tartózkodás, és úgy indul tovább a vonat. Ilyen kis bunkerszerű építmény is található az állomáson. Hát amíg várjuk az indulást, azt is megnézzük. Tehát le van zárva. Hát ugye ilyen háborús létesítmények sok állomáson találhatók. Magyarországon is jellemzőek géppuskafészkek, meg ilyenek. És akkor tekintünk tovább az állomás felé, és visszamegyünk felvenni az Uzsgyit. Megviccelt az előbb minket a vonat, mert én azt hittem, hogy egyenesen megy tovább, de hát irányt vált, és úgy megy tovább Nagybecskerek felé, és itt az állomásnak ezen a végén van egy sorompó. Így néz ki egy szerb sorompó. És ide nézzetek ezt a régi köves utat, azt hiszem az makadám, hát nem pont makadám, mert ott élesebb kövek vannak. Olyan régi köves út. Azért voltak útkaparók, mert ott mindig töltögetni kellett kaviccsal, és ezt el kellett egyengetni, ezt a kavicsot. Cutiságfaktor. Muszáj a videóba. Marcika cicázik. De közben megmutatom, hogy a fő utcán vagyunk. Ugye itt minden ki van írva magyarul is. 20 000 fős város Zenta. És kb. 70-80% között van a magyarok aránya. És itt láthatjuk, hogy libazsír eladó volt valaha, mert ez egy nem tűnik túl működőnek ez az üzlet. És akkor itt az árnyas fák alatt sétálunk, ilyen urbexes környezetben. Követjük a macskát, ő az idegenvezetőnk. Hát itt az árnyas fák alatt sétálunk a városközpont felé, de az idegenvezetőnk lemaradt ott a fa alatt. És körülnézünk itt Zentán, hangulatos kisváros. Elértünk a piachoz, hát vasárnap nincs nagy piac, de ide nézzetek, így a piac mellett végig ilyen biciklitároló, ezek szerint van igény a kerékpározásra. Hát most azért
Most azért félig kong az ürességtől a piac, de most megnézzük, hogy hát ha találunk lángost meg kávét. Végre kávéhoz jutottam, ott az állomás környékén nem lehet, meg útközben sem, de beértünk a városba, és itt találtam kávézót. Hát ilyen papírba kértem, mert a többiek nem akartak beülni. Úgyhogy itt iszogatom, jó erős kávé. Mondjuk nem volt olcsó, de nem vészes se volt. És akkor itt van egy ilyen bót. Úgy látszik, hogy nálunk van kádári nosztalgia, itt is van a jugó világból nosztalgia, mert van egy YouGo nevű üzlet, és ez szerintem valami sportbolt lehet, ez egy ilyen márkanév. Így a képekről ítélve valamilyen sport dolog lehet. Igen, ilyen mezek vannak bent, úgyhogy ez egy ilyen YouGo sportbolt. Értünk a főtérre, közben harangoznak, gondolom misére. Itt van ilyen jó kis szökőkút, le tudnánk fűteni magunkat. És ami oly sok város van itt is, a Zenta felirat, szelfizőhely. Megnézzük kicsit közelebbről is, és akkor majd mindjárt szelfizünk is. Ugye magyarul és szerbül is ki van írva, hogy Zenta. Szerbül Szenta, de a magyarul a Szenta az máshol van, az Somogy megyében. És mivel bennem a magyar szív dobog, ezért én a Zenta felirattal szelfizek, nem a Szentával. De egyébként, ha itt körbe tekintünk, akkor nézzétek meg, gyönyörű rózsakert van. Nagyon hangulatos ez a kis főtér. És ha megfordulok, akkor mögöttem látható a... Majdnem biztos vagyok benne, hogy ez a városháza. A különféle zászlók, ugye a szerb, a magyar, az uniós és gondolom Zentának a zászlaja is. És ott van egy ilyen kilátó torony, a városházának a tornya, ahova fel lehet menni, de vasárnap nem, csak szerdán és szombaton, viszonylag rövid időintervallumban. És akkor tekintsünk körbe itt a parkban, mert ott a másik irányba, ahol a srácok átsingóznak, ott található egy ilyen zenepavilonféle építmény. Megnézzük azt is. És aztán célba vesszük a Tiszát és a Tisza hidat. Menekülnek a szereplők a képből. Itt van ez a kis hangulatos, faszerkezetes zenepavilon. Hát most épp nincs koncert. Fel kellett venni a sipkát, mert itt már erős a nap, ugye megyünk bele a délelőttbe, és leértünk a Tiszára, mögöttünk a Tisza híd, majd megpróbáljuk azt is megnézni, egy lakatfal. És akkor ne is engem nézzetek. Ugye a Tisza híd, a szerelmesek lakatjai. Marcika azt mondja, hogy nézzétek őt. Mit üzensz a nézőknek, Marcika, innen a Zentáról, a Tisza partjáról? A jobb partjáról? Azt üzenem nektek, hogy ne törődjetek semmivel, egyetek zsemlét kiflide. Köszönjük szépen a jó kívánságokat Marcikának, és akkor itt a parton található egy ilyen kis szobor, egy ilyen tutajos, vagy révész, vagy nem is tudom, 1216 és 2006 rajta a felirat. Egy kicsit bocsánat, hogy megakadtam, és van itt egy 1506 is, és akkor erről az oldalról jobban lehet látni a szobrot. És akkor egy kicsit így letekintünk a Tiszára, de itt ezen a lépcsőn le is lehet menni. Lehet, hogy majd meggyőzöm a srácokat, hogy menjünk le egy kicsit, de meg szeretnénk nézni a hidat is, hogy föl lehet-e rá menni. Aztán sétálunk egy jót itt a Tisza parton. A Tisza parton van egy kis ilyen vasmacska kiállítva. Egy ilyen kis alkotás. És itt a Gabona Siló tövében kellemes sétát teszünk.
a gesztenyefák alatt, a Tiszaparton. Hát ugye a gabonasiló arra is utalhat, hogy gondolom itt régen rakpart lehetett, és akkor talán azért is kerülhettek ide gabonaraktárak, de ennek a rakpart mi voltának már nem sok jele van. Sétálunk tovább a Tiszaparton, és érdekes, hogy itt divat az, hogy így a fákra is kiteszik a gyászjelentéseket. Itt a parton egy ilyen jópofa napórába botlottunk. Azt mutatja, hogy 9 óra van, és körülbelül 9 óra múlt valamennyivel. Egy kis tiszaparti idill látható itt. A korábban már említett zentai csata emlékére van itt egy emlékmű, és itt több nyelven le van írva a zentai csatának a története. Tulajdonképpen már mondtuk ebben a videóban, hogy 1697-ben Savoyai Eugén vezetésével visszaverték a törököt. Nem messze innen volt egy török hajóhíd, és a török átkelése közben mértek nagy csapást a török seregekre, és tulajdonképpen 2 óra alatt győzelmet arattak. És ugye, mint mondtuk, ennek következménye volt a békekötés 1699-ben. Egyébként nem pont itt volt ez a hajóhíd, és nem pont itt volt ez a csata. A 90-es években helyezték ide az emlékművet, eredetileg az emlékmű az a csata helyszínén állt. És hát itt különböző részekből áll az emlékmű. Például egy 1942-ben állított emléktábla, de hát mögötte ez az oltárszerű képződmény, vagy építmény, inkább úgy mondom. Ez ugye látszik, hogy későbbi. És itt pedig egy ilyen haranglábat ábrázoló ilyen kis fa ácsolmány, nagyon hangulatos. Ez is fiatalember, ide valósi? Da. Tud magyarul? No. Most sétálunk vissza a híd felé. Továbbra is az árnyas fák alatt, a gesztenyefák alatt. Kellemes séta. Közben a parton életbölcsességek vannak felfestve. A szerelem győzött. És itt Attila azt mondja, hogy ez az általam életbölcsességnek titulált szöveg, ez egy dalszöveg. Melyik dal, Attila? Hát azt nem tudjuk megmondani. Biztos tudod, Gabi. A híd alatt van egy kis plázs, ki lehet feküdni, napozni, meg uszikálni. Megnézzük kicsit föntről is a hidat. Egy érdekes kialakítású hídról van szó. Közös közúti vasúti híd, de külön pályája van a vasútnak és a közútnak. És akkor ebbe az irányba halad a vasút. Egyébként itt fog jönni a mi vonatunk, de hát nem tudjuk itt megvárni, hiszen föl akarunk rá ülni, és az állomás messze van. Itt pedig van egy ilyen kis bukkanó, egy kis fekvőrendőr, lassítandó a forgalmat, hogy ne száguldozzanak a hídon az emberek, meg az autók. Átkelünk a hídon. A híd végén a dilatációs szerkezet. Kicsit látszik, hogy kicsit meg van bomolva a híd. Lehet, hogy elkezdtek valamiféle felújítást, minden esetre ráférne a hídra, ahogy elnézzük. Mi most átkelünk azért rajta, csak nem szakadunk bele a Tiszába. A Tiszán túl nagy hajóforgalom nincs, de egy kis ilyen motorcsónakozást tudunk azért spottingolni. Hello, jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit, itt Csóka községből. Itt láthatunk, itt a hátunk mögött
Torontál vármegye része volt. 1918 óta a Szerb-Horvát-Szlovén Királysághoz tartozik, tehát a 40-es években sem került vissza a Magyar Királyság területén. Sajnos a járda itt véget ér, mint ez látható, úgyhogy nem tudunk tovább haladni, kedves nézőink. Azt mondom, forduljunk meg, és térjünk vissza Zentába. Térjünk vissza. Egy pillanatra innen a hídról letekintünk Zenta városára, így vissza útban. Itt a híd alatt érdekes falfestmények láthatók. Mögötte pedig a plázs, és egy ilyen faragott kopjafa emlékmű. Mindjárt megnézzük, hogy minek állít emlék. A faragott felirat tanúsága szerint 1944. november 9, tehát valamiféle világháborús eseménynek állított emléket. Ez a gyönyörű, faragott, ilyen kopjafa-szerű emlékmű. És lent a Tiszaparton pedig már a napozóké és a strandolóké a terep. Kecskeméti Antal szegedi mesterember műve, a Városháza kapuja itt Zentán. És sajnos a toronyban nem tudunk felmenni, pedig láttuk, hogy vannak fent, de nem tudjuk, hogy hol a feljárat, és a kiírás szerint szerda-szombat van nyitva tartás, de lehet, hogy ők valami csoport és külön elintézték. Azt meg nem látjuk, hogy hol van a bejárat. Itt nincs, mert ez zárva van. Szerbiában ilyen fém táblácskákat betonoznak be. Hát itt most éppen nem a járdában van, de valamikor a járdában, és ez jelzi az ilyen különböző közműveknek a helyét. Itt Zentán ugye magyarul is rá van írva. Ilyen kis öntvénytáblák. Visszaérkeztünk az állomásra, hát a vonat még nem érkezett meg. Ugye, nem tudom, látszik-e, 12:47-kor kéne érkezni, 13 óra 2-kor tovább indulni. Viszonylag szűkös a kínálat. Ugye a vonatok nagy része, a 4 pár vonat közlekedik, de abból 2 az nem megy minden nap, és így vasárnap csak ez a 2 van, ez a 13 órási, meg a 19:52-es. És most akkor várjuk a vonatot. Itt lehet érdeklődni. Érkezik a vonatunk, szerintem ugyanaz, mint amivel érkeztünk. Ezzel megyünk vissza Szabadkára. Pár perc késése volt, de hát ez minket úgy annyira nem zavar. Megérkezik, irányvált, mi meg fel fogunk ráülni. És akkor felszállunk itt az Uzsgyira, nem tudom miért lépek ennyit, mert ugye dupla lépcső van. Felszállunk itt az Uzsgyira, és tulajdonképpen én ezzel le is zárom ezt a mai videót, mert hát most az, hogy visszamegyünk Szabadkára, azt már szerintem nem kell fölvenni. Marcika, mit üzensz a nézőknek? Vége a videónak. Azt üzenem, hogy ti is próbáljátok ki töltsér nélkül. Mit? Bármit. Ja, jó. Srácok, sziasztok! Na, ennyi volt ez a mai videó, iratkozzatok fel, tartsatok velem legközelebb is, gyertek el Szerbiába, mert tök jó hely. Sziasztok! Tschüss!